Monteverdébe tartunk, és most kimondom. Ez volt az a hely Kosztarikában, ahol először éreztük azt, hogy lehúztak minket. De mégis megérte? Vagy csak egy gyönyörű ködbe csomagolt turista csapda az egész? Később kiderül. Sziasztok! Ma itt hagyjuk a kék zónát, az egyik legkülönlegesebb helyet Kosztarikán és a világon is, és irányunkba vesszük a vulkánokat és a felhők birodalmát. Tartsatok velünk most is! Ez itt Ohancsának pedig a központi tere, ebben a városban voltunk, nagyon kis aranyos. Amúgy van minden, ami kell, kisbolt, kis büfék, meg iskolája is van. Most megmutatom nektek, hogy milyen úton jöttünk keresztül, és ez a hivatalos út Monteverdébe, Nicoyából. Szóval még mindig úgy gondoljuk, hogy jó döntés volt ez a terepjáró, és jó döntés volt a helyire hallgatni, hogy azt mondta, hogy 4x4-es autóval jöjjünk, nem tüttyögünk, hanem szépen tudunk haladni, és előre tudunk menni tüttyögés nélkül. És most megálltunk egy kilátópontnál, innen gyönyörű szépen rá lehet látni a vidékre, tehenek vannak a hegyoldalon, legelésznek, szóval itt is mezőgazdasággal foglalkoznak javarészt, és nagyon gazdag a termés is egyébként. Te is élvezed a terepjárót? Imádom, szerintem nagyon menő, és ezzel a látvánnyal, ami itt mellettünk most van, ezzel én nem bírok betelni. Ez valami gyönyörű, az a régió, azok az utak, amin mi keresztül megyünk, úristen, ez fantasztikus. Nagyon tetszik. Nézem ezt a fát, annyira gazdag a termés, hogy a nem banánfán is megterem a banán. Nézzétek, milyen kultúrált WC van itt a semmi közepén. Hogy nem kell izgulni, el lehet menni. Benzinkúton is akár, meg ilyen kis éttermekbe. Nagyon kedvesek. Mit csinált? Hallod, tedd már a táskád az, vagy ilyen púpos vagy? Jaj! Tedd már előre! Nem, jó így. Ne, létszi, tedd már előre! Jaj, maradjál már. Létszi, hát... Így meg úgy nézek ki, hogyha elő van, mint hogyha várandós lennék. Lehet, hogy így is beengednek olcsóbban. Vagyunk most a Selvatura Parkban, a Köderdőben, azaz a Cloud Forestban, és ezen a függőhíd ösvényen fogunk végigmenni, ahol 8 különböző függőhíd is megtalálható, és ezen kívül vannak vadállatok és madarak, szóval nagyon gazdag az élővilága. Reméljük, hogy nagyon sokat fogunk belőlük látni. A változatosság kedvéért itt is esik az eső. Buenas tardes! Szóval bejöttünk és elindultunk az ösvényen. Remélem, hogy annak ellenére, hogy szemerkél az eső, tényleg sok állatot fogunk majd látni, és lélegzetelállító látványban lesz majd a függőhidakon részünk. Remélem, hogy nem lesz tériszonyom. Majd meglátjuk. Majd a Merci átvisz a hátán. Ha? Igen. Most melyik oldalon mész át? A szabály a szabály. Itt kell menni ezen. Jó. Ja, sétálunk itt most át az első függőhídon. Azért eléggé mozog, és hogyha valaki tériszonyos, akkor itt is lehet tériszonya. A múltkori nagy függőhíd után ez már meg se kottyan. Hogyha láttátok azt a videót, akkor tudjátok, hogy barna volt a gatyó, hogyha nem, akkor majd nézzétek meg. Azok az indák is, meg minden tiszta moha. Tényleg bármerre elnézel, élőlényt látsz, növényt látsz, és közben pedig olyan irdatlan pára van a felhőtől, hogy rendesen jól néz ki, meg olyan friss a levegő,
és lenthez képest, a 30 fokhoz képest itt csak 19 fok van. Szóval, hogyha ti is úgy vagytok, mint mi, azért az esőkabáton kívül, ha esetleg fázusabbak vagytok, akkor a rövid nadrágot cseréljétek le mondjuk egy hosszúra, mi ezt nem cseréltük le, csak a papucsot egy cipőre. Amúgy szerintem, hogy most így megint elkezdett esni tényleg az eső, és ilyen párás, ködös az idő, ez adja aztán meg igazán azt a hangulatát ennek a helynek, amiért amúgy ide jöttünk. Tényleg ez az érzés, hogy itt vagy és sétálsz a vadonba, az esőerdőbe, szerintem ilyen leírhatatlan érzés. És egyébként, amit még tudni érdemes, hogy itt több park van, és nekünk is egy kicsit nehezebb volt kiválasztani, hogy akkor most melyik legyen az az egy, amit meglátogatunk, ahova elmegyünk, mert ugye van a Monteverde-i köderdő, az az eredeti felhőerdő, ami a legismertebb és legkutatottabb. Ez az a klasszikus vadregényes táj, meg vadregényes útvonal. Ott nincs úgy kiépítve a legtöbb rész, mint itt. Ott tényleg órákat el lehet tölteni, és aztán van ez a park, ahova mi bejöttünk. Ez egy picit modernebb, de ugyanaz a köderdő van tulajdonképpen itt, ugyanabban sétálunk jelenleg, és már itt is vagyunk a második hídnál. Azért jöttünk el ide, mert ez állítólag látványosabb, mint az, ugye a függőhidak miatt. És tényleg gyönyörű szép. Nagyon jó itt lenni, és nagyon jó a klíma. Itt is lehet látni, ahogy sétálunk át, hogy mozog a felhő, és ilyen párás az egész. Aztán van a Santa Elena köderdeje, ami Monteverdének a csendes testvére, úgy nevezik. Magasabban fekszik, ezért egy nagyon-nagyon sűrű köd lengi be, az még kevésbé van kiépítve, mint az elsőként említett, úgyhogy igazából ezért választottuk ki ezt, mert ez a leglátványosabb, és mi látni szeretnénk, minket a látvány érdekel. Azért vagyunk itt, hogy lássuk ezt a gyönyörű, szép részt, a fákat, az állatokat, meg hát mindent, amit lehetséges. Na és hogyha még nem lenne elég, akkor ezeken a parkokon belül is lehet választani, hogy ki hova szeretne menni, mert valahol van külön állatkert, ahol megnézheted az állatokat, van pillangópark, van ilyen zipline, ahol végig mehetsz ugye a erdőn keresztül, a lombkorona fölött, így van, meg hát tényleg temérdek lehetőség, kombinált jegyek, határa csillagos ég. Mi volt ez? Valami skorpió. Tényleg olyan volt, meg is csípett. Valóban megcsípett egy picit a fogójával, de aztán kiderült, hogy ez a lény nem egy démoni skorpió, hanem a világ egyik legártalmatlanabb állata, az úgynevezett ecet skorpió. A kinézete ellenére egyáltalán nem kell tőle félni, mert nincs mérge. De milyen skorpió, milyen hülyeséget Nem beszélsz tudom. te? Itt leesett egy levél, itt lehet, hogy van fönt valami. De aranyos. Ott van fönt a lajhár. És pedig ide értünk a 115 méteres hídhoz, és ezen fogunk most átmenni. Lélegzetelállító amúgy így, majdhogy nem a fáknak a lombkoronája fölött átsétálni, meg így, hogy itt vannak ezek a mohás fák, meg ágak. Szóval nagyon kell vigyázni, mert ilyen pára van, meg víz, azért csúszik a híd. Szóval óvatosan kell lépkedni. Na, szóval Mercit megvártam, mert közben ő lefotózott, meg levideózott egy virágot a fatörzsén. Nézzétek meg, milyen gyönyörű. Közben én fogom a majrévasat. És ott lehet látni szemben, hogy száll a köd. Egyébként, ahogy
Beértünk egy olyan részhez, ahol ott volt a völgy, ott nagyon fújt a szél. És így lehet látni, annyira gyorsan mozognak a felhők, meg a pára, lehet látni tényleg, ahogy mozog, és ez is olyan fantasztikus. Tudod, mi fantasztikus még? Hogy nincsenek egyáltalán sokan. Igen. Szóval ez volt még egy ok arra, hogy ide jöttünk, mert a másik az, olvastuk, hogy nagyon felkapott, és nagyon sok a csoport, Igen. ide meg már kevesebben jönnek. Közben itt, akit most mögöttünk feltorlódtak, az a 6-8 ember, az feltorlódott, szóval eddig nem találkoztunk még szinte csak 3 emberrel, mióta itt vagyunk. Mindig megálltunk, néztük az állatokat, csináltuk a vágóképeket, és akkor így feltorlódtunk. Nem tudom, hogy a képen mennyire jön amúgy át, hogy így billeg, mert ugye ki van stabilizálva, de te jó Isten! Most egyást vesszük, ez tök jó. Nagyon szuper. Amúgy konkrétan kellemes az idő, szóval így az esőkabátba, pólóba, meg rövid nadrágba egyáltalán nem fázom. Amúgy kimondottan meg vagyok ezzel az Osmo Pockettal is elégedve, mert van rajta egy ilyen folyamatos követő, szóval most a Mercinek a feje van beállítva, és azt követi folyamatosan a kamera, előbb elvesztette egy pillanatra magát, és amint megtalálta őt, azonnal újra ráállt. De egyébként ezen is van Igen. a nagy stabilizátorhoz egy ilyen applikáció, csak hát az nehezebb, jó van. De azért igyekszünk a vágóképekben átadni, amit most látunk, jó minőségben, a kamerával. Ide értünk a 157 méter hosszú, 31 méter magason átfüggeszkedő 4-es számú hídacskához, hogy lehet hallani a vízesést itt, ami alattunk megy keresztül. Nem tudom majd, hogy lehet-e látni, de majd mindjárt kiderül. Milyen érdekes ennek a fának az a virágja lenne, ez a piros. Messziről tökre úgy tűnik, hogy egy rákukkantasz így gyorsan, mint hogy egy kígyónak a feje lenne. Hát, hiába kukkantok lefele, nem látni sehol sem ezt a patakot vagy vízesést egyelőre. Talán most, hogyha itt kinézünk, akkor ott lehet lent látni. Ott sorgedezik. Itt mennek mögöttünk, vagy jönnek, és akkor kicsit eltetvészkedtük az időt. Vártak, hogy hadd csináljanak fotót, és akkor gondolták, hogy most már mégse várják meg, mert eltetvészkedtünk. Olyan szép. Nekem eddig ez a híd tetszik a legjobban amúgy. Leghosszabb, legszebb, leglátványosabb. Igen. Nézzétek! Nézzétek, milyen szép. Szóval ezt mindenképp megéri megnézni. Ide értünk az 5-ös hídhoz, 120 méter hosszú, 28 méter magasan. Előbb jött egy turista csoport velünk szembe. Turista csoport 5 főből állt, plusz a guideból, hiszen itt is lehetőségetek van guide-ot bérelni, úgymond. Nyilván akkor nem $55 per fő a felnőtt külföldi jegy. Most nem fizettünk be itt túrára, ilyen vezetett túrára, mert nekünk már megvolt az élmény a Manuel Antonio Parkba. Gondoltuk, hogy egyszerűbben észre fogjuk venni az állatokat, ami részben be is jött, másrészt meg hát vegyük elő a magyar találékonyságot, és álljunk meg ott, ahol ott vezetett túrások megállnak a kis távcsövükkel, meg beszéljünk hozzájuk, köszönjünk nekik, és akkor hát ha megosztják velünk, hogy mit láttak, illetve hogyha láttak valamit, akkor hogy hol,
és akkor már meg is úsztuk a vezetett túra költségét. Ez a páfrány. Nem ilyen kis műtyűr valami. Szép gímpáfrány. Jó nagy. Na, közben ide értünk a 6-os hídhoz. Ez 57 méter hosszú és 18 méter magasba fogunk menni. És neked amúgy mi a véleményed így erről a belépős históriáról? Mit gondolsz, hogy megéri-e az $55 ez a különleges esőerdő? Ezt csak úgy mondom el, leszögezve, hogy senki ne értse félre, nem panaszkodunk az árakra, hanem csak úgy inkább általános info a többi országhoz hasonlítva, mondjuk Panamához is. Szerintem itt a legtöbb helyen, főleg ahol turistás, ott svájci árak vannak. Viszont, hogyha vidékre mész, akkor sokkal olcsóbb minden. Beszéljünk a bevásárlásról, a belépőről, az éttermekről, de hogyha eljössz a turistás helyekre, akkor sokszoros szorzó van. És nem azt jelenti, hogy nem szép, nem néz ki jól, mert gyönyörű. De viszont... A turisták miatt ugye fel vannak verve az árak, ez egyértelmű. Igen, de persze amúgy. meg kell érteni, hogy a helyiek ebből élnek, ez a fő bevételi forrásuk. A gyönyörű természet, ami itt van ebben az országban, és szerintem ezzel nincs is semmi gond. Ez csak egy ilyen kis útmutató megjegyzés. Nektek, számotokra, aki esetleg tervez ide jönni, hogy készüljön, Igen. vagy aki nem tud ide eljutni, vagy nincs rá módja, hogy eljusson ide. Igen. Annak mondjuk így el, Szoktátok tőlünk kérdezni, mi meg elmondjuk, attól függetlenül, hogy most ez nekünk negatív vagy pozitív lenne. Csak nincsen ennek jelentése, ezt egyszerűen csak így elmondjuk nektek. És az eső elerett. Nagyon durva módon, itt most, ahol még sétálunk, itt nem lehet semmit se belőle érezni, mert olyan vastag a lombkorona. Így itt. Véd minket. Viszont, na itt már esik. Védeni kell a kis kamerát. Na ilyet se láttam még, hogy konkrétan a páfrányból egy fa nőtt ki. Tehát egy fának nőtte már ki magát, olyan vastag. Most egy kicsit felfele kell sétálni, eddig szinte csak lefele sétáltunk, túlnyomó részt, és pedig felfele megyünk. Sokkal többet kell lefele sétálni, mint felfele. Legalábbis eddig ez a mérleg. Én azt hittem, hogy a járda egyébként, mivel ilyen mohás minden, csúszósabb lesz. Elég jól meg van oldva, hogy nem csúszik, de azért óvatosan kell lépkedni. Nézzük akkor meg a hídnak az adatait, ugye ezért voltam én végig felelős. 90 méter hosszú és 20 méteren keresztül. Hogy 20 méter magasan megyünk, na. Szépen itt is átmegyünk. Ez az utolsó hidacska. Hatalmas nagy fák, bokrok, páfrányok vannak itt. De félelmetes méretek vannak. Ugye hát nincs aki és ami
ezeket a növényeket elpusztítsa. Ez nagyon fontos. A kosztarikaiak nem csak a természet, a kosztarikaiak nagyon vigyáznak a természetre. Tényleg szelektíven gyűjtik a szemetet. Szinte minden szálláson ki van írva, hogy kapcsold le a villanyt. Csak annyi elektromosságot használja, amire szükséged van. Annyi vizet folyass, amennyire szükséged van. És tényleg vigyáznak azért a környezetükre. Persze olyan emberek itt is vannak, mint mindenhol a világon, akik szemetelnek, akik illegálisan teszik ki a szemetüket, de hát nyilván az ember megpróbálja ezt valahogy kordába tartani. Jó, 2 óránkba telt ez a kör. Nagyon szép volt. Csend és nyugalom. Elmegyünk akkor hétszére. Itt a szelektív gyűjtőállomás, és akkor megyünk tovább. De kíváncsi vagy. Itt van. Nem adunk neki semmit. És ez az aranyos kisváros, amin most keresztül jövünk, ez Santa Elena Monteverde. 2 város az egybe van épülve. Vannak éttermek, italozó helyek, meg szuvenírboltok, szóval teljesen ki van építve a turistáknak. Pongo mi abrigo, pongo mi lápiz y libreta, mi amuleto, mi espejo en la maleta. Beálltunk tankolni itt Tilaránba. Szervizt még nem kaptunk eddig egyik úton se. Első-hátsó szélvédőmosás történt, kérlek szépen. Guminyomás megnézték, meg mindent, érted? Szóval nagyon szimpatikus nekem ez a szervíz. Közben nézem, hogy készen vagyunk, és 24,5 ezer kolónért tankoltunk most. 44 liter dízelt. Igen, és de hozzátesszük, hogy ilyen kútnál még nem tankoltunk, Nem. szóval lehet, hogy itt ilyen szervíz van. Ja, ez a JSM benzinkút. Kinyitottam az ördöglakatot. Jó estét kívánok! Sáska úr, mit tetszik itt Jesus! keresni? Megérkeztünk ide, La Fortuna városába, az Arenal vulkánhoz. Tegnap este érkeztünk meg amúgy, és Monteverdéből indultunk el egy 3 számjegyű úton, ami mondjuk úgy egy ilyen enyhe kifejezéssel, hogy nem volt a legjobb állapotban, annak ellenére, hogy ez egy kedvelt turista útvonal, ugye, ami a 2 várost összeköti, elég sokan mennek. De viszont itt volt a 4x4-es autó, nagyon jól teljesített, úgyhogy nagyon elégedettek vagyunk, és egyébként a 2 út között egy nagyobb város volt, ahol meg tudtunk állni tankolni, de azon kívül teljesen nyugodt volt a vidék, nem volt semmi különösebb látnivaló. Viszont amikor ide megérkeztünk, akkor feltűnt, hogy hú, jobbra-balra éttermek vannak, bárok, különféle ilyen exkluzív 5 csillagos termálvizes szállodák, ilyen luxus resortok, szóval ez így nagyon-nagyon furcsa volt elsőre, mert nem nagyon szeretjük az ilyen nagyon-nagyon turistaorientált helyeket, viszont annak ellenére elmegyünk felfedezni itt a környéket, meg fogjuk nézni azokat a helyeket, amik ingyen is elérhetőek, hiszen abból is rengeteg van, illetve elmegyünk majd egy picit tovább is, de ezt majd a következő videóban fogjátok látni, úgyhogy ha tetszett ez, akkor lájkoljatok, iratkozzatok fel, kolompoljatok, írjatok kommentet, és a csatorna tagok között az utolsó videóban sorsolni fogunk. Sziasztok!